A korrupciós ügyek miatt tüntettek délután a belvárosban. A demonstrációt Juhász Péter, az Együtt társelnöke hirdette meg, aki szerint tarthatatlan, hogy egyetlen feljelentés után sem indult nyomozás. László Pál ott volt a megmozduláson. Sokan lettek a kezdésre, az aprópó pedig nem más, mint hogy nem nyomoznak a Juhász által korrupció gyanúsnak ítélt ingatlan eladások ügyében. A kő, amit álltok, azon ellopták a homokot. Az Együtt belvárosi képviselője Juhász Péter szinte naponta áll elő szerinte legalábbis gyanús ingatlanügyekkel. 8 millióért eladott 50 négyzetméteres lakás, a kormány szóvivő rokonságának eladott épület, vagy éppen a polgármester lakásügye. Egyébként az elmúlt 8 évben Juhász szerint több mint 1000 ingatlant adott el áralatta belváros. A mai nappal feljelentést teszek bűnszervezetben elkövetett, különösen jelentős vagyoni hátrányt okozó csalás gyanúja miatt. Aztán eddig rendre megszüntették a nyomozásokat, egyetlen ügy áll még. Az Unió csalás elleni hivatala a Budapest Szíve nevű projektnél talált problémákat. Az OLAF múlt év végén zárta le a nyomozást, miután olyan panaszok érkeztek, hogy szabálytalanság és csalás lehetett a felújítási munkákat megelőző közbeszerzéseknél. Pedig az Unió nagyon sok pénzt adott az egészre. A teljes projekt 12 milliárdba került, és ebből az Unió majdnem 6 milliárdot fizetett. Nem hagynak minket levegőhöz jutni. A felszólalók közül elsőként Szelényi Zsuzsa, az Együtt elnökségi tagja beszélt, méghozzá Rogán egyre bővülő lakásáról, Mészáros Lőrinc felcsúti polgármester földjeiről és Orbán vejének Tiborcz Istvánnak Keszthelyi kikötő ügyletéről is. Orbán Viktor a rendszerváltás utáni időszak legkorruptabb kormányfője. A PMS Szabó Rebeka szerint talán nem véletlen, hogy egy nappal a szovjet csapatok kivonulásáról szóló egyezmény aláírásának 25. évfordulója előtt van egy korrupció ellenes tüntetés. A csinálja más kórusa nem politika. Ellenzéki politikusoknak a politika ma tetteket, bátorságot és becsületességet jelentsen. Az Erzsébet térről induló demonstráció résztvevőinek száma közben egyre nőtt. Az operától az oktogoni két sávot foglaltak el az Andrássy úton. De volt, aki nem nézte jó szemmel őket. A Nemzeti Nyomozó Iroda előtt Juhász azt mondta, a jelenlegi hatalom tolvajlása már túlmutat egyszerű lopáson, és a korrupció magát az államot sajátította ki. Nem fogjuk hagyni, hogy ellopják Magyarországot! Juhász meghirdetett egy úgynevezett akcióegységet, amelynek az a lényege, hogy az ország minden településén legyenek olyan emberek, akik segítenek feltárni a helyi korrupciós ügyeket. A következő, de már országos megmozdulást egyébként március 28-án tartják. László Pál, 7.24.